Állítsuk meg! A rádióhoz megy! A rádióhoz megy! Utak emberek! Meglőtték a fiát! A magyarok istenére esküszök! Esküszök! Tovább nem lesz! Nyissátok ki! De itt nem parancsolsz. Szép kis bagázs vagytok. Üdvözöljük a szabadságharcosokat! Ez egy csapda lehet, ez a hely. Anna Magnani. Micsoda nő. Még a cici sem látszik. Engem a zene érdekel. De van Fesz Domino, Chuck Berry, Little Richard. Hölgyeim és uraim, a dobnál Sütő József Pesterzsébet. Miért ne? Hülye vagy? Hagyjál! Ez szóval szóltátok. Ez is olyan, mint a proletár diktatúra. Meg kell találnom a csajomat. Szép kis társaság. Egyszer majd emlékművet emet nektek. A Nap utcai fiúk. Szomjas György filmje. Október 18-ától a mozikban.